Huna mara! Buba mara! Buba mara! Jaj, Marám, olyan jó, hogy hazajöttél. Hát mi volt, hogy volt? Mesélj már. Nem eszek többet csirkét. Sokáig el voltál. 1,5 év, 3 műszakba. Fú, amíg élek, érezni fogom az élve rothadó csirkék szagát. Aztán maradt-e valamid? Felújítom ezt a kócerájt, meg itthon leszek 3 hónapot a gyerekkel. Látod, milyen jó, hogy annak idején mondtam, hogy tedd fel az ágyadat az internetre? Legalább el tudtál menni innét. Veled mi van? Aj, Marám, arról van szó, hogy haza kellene hozni a bátyánkat a kórházból. Fogyasztva van, aztán azt mondták, hogy már nem tarthatják tovább. Segítsél már valahogy! A csöppi. Jaj, Évi, annyira sajnálom, de hát nekem is megvannak a terveim, hát nem azért gürizte. Tudom, Marám, de ne ingyére add ki kamatra. 150-re kért ki a 250-et legalább. Ne csináld ezt velem, Évi. Csak te segítettél rajtam, édes Marám. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Erdélyiné vagyok. Terike mondta, hogy megbeszélték, hogy máma jöhetek. Ma tud fogadni. Igen. Tessék bejönni. Megkínálhatom egy kólával? Há, ne tessék fáradni. Ó, de hogy fáradtság, fogyassza egészségét. Köszönöm szépen. Köszönöm. Akkor csapjunk is bele, jó? Megtenni, hogy átadja a telefonját, a végén visszaadom. Egyedül neveli a gyerekeket, jól tudom? Férjem elhagyott bennünket, senki se tudja, hogy hol van. Egyedülálló anya vagyok, én is. Gyerekek hány évesek? 2, 6, meg 16. Ó. Akkor főállás anyaságit csak akkor kap, amikor a 2-3 lesz. De azt is csak egy évig, mert a legnagyobb betölti a 18-at, így ez már nem fog járni magának. Most gyesen van, ami 25.630, a családi pótlék 51.000, az összesen 76.630, jól mondom? Van-e más bevétel, ami rendszeres? Ösztöndíj a legnagyobb gyereknek, rokoni támogatás, feketézés? Nincs ilyesmi. Mondják, hogy szokott farrogatni ennek-annak. Abból mennyi jön be? Nem sok. 5000 körül. 8-10 körül mondjuk. Valahogy úgy. Na nézzük, tartozik-e valakinek? Ha igen, kinek, mennyivel? Villanytartozáson van egy kevéske. Mikor fizetett utoljára? Úgy 3 hónapja fizettem. Benne vagyok, vagy 40 000-re? Az nem lehet, hogy 4 hónapja fizetett utoljára? Lehet. Csak azért, mert ha 4 hónapja fizetett utoljára, akkor várható, hogy még ebben a hónapban ki fogják magánál kapcsolni a villanyt. A kikapcsolás, az újrabekötés és az adósság díja 100 000 forint lesz a hónap végére. Ezt is tudja? Lehet. Van bankkártyája? OTP-nél. Na, az áhitelkerettel hogy áll? Az mi? 76.630 legálisról, olyan 20-25 000 körül mehet mínuszba a kártyájával, ha megigényli. De nem is biztos, hogy még ebben a hónapban hozzáférhet, majd csak a következőben, de hát addigra meg már sötét lesz a házába. De ez még az áhitelkerettel is nagyon karcsú. Más bankok meg szóba se jöhetnek. Vagy ott van még a Provident, ugye? Onnan kaphatna 40 000-et, mondjuk havi törlesztésre, ha jó fej az ügyintézője. Az 10 tőke plusz a kamatok, az olyan havi 21.500-ra jön neki. Ha azt beszorozza a 4 hónappal, a 40 000, 86 000, nem gyors, ez így tud követni? Hú, Na most, ha én adok magának 40 000-et, azt 2 hónapra adnám, de hát azért, mert a tőkét azt nekem is forgatnom kell, 50%-ra. Az első hónapban 30 000, és a második hónapban is 30 000. Ha ne adja jóisten, egy hónap kimarad, mert beüt valami. Én rugalmas vagyok, nem dől össze a világ, jó? A vége egy 60 lesz, nem pedig 86, mint a Providentnél. Elfogadható ez így? ja. Na, kölcsönszerződést kell aláírnia. Ebben nem lesz benne a kamat, csak a végösszeg. Viszont, ha nem tájékoztat rendszeresen, vagy nem fizet, én nem vacakolok, végrehajtónak adom, és megterhelik a házát. De erre nem lesz szükség, ugye? Jaj, dehogy is. Sose piszkítok olyan asztalronnét, már enni kaptam. Magát a Terika ajánlotta nekem, ez részéről is nagy felelősség, de ezt biztosan tudja. Én csak megbízható ügyfelekkel vagyok hajlandó dolgozni. Én se adom ki magát senkinek. Jó? Gondolkozzon azon, amit most mondtam, és szóljon, hogyha ezek a feltételek megfelelőek.
Megfelelőek, igen. Minden, amiről most beszéltünk, köztünk marad. A jövő hét elején keressen fel. Isten áldja. Magát is. Köszönöm. Hát milyen anyám van már nekem? Na, Nem elég, hogy az adományruhát nem adja ingyen ezeknek a nyomorultaknak, most még van, aki kurválkodáson törje a fejét, hogy vissza tudja fizetni a tartozását. ha megint mivel tömték tele a fejedet, mi? Ne higgyél el már mindent, amit mondanak. Mit csinálsz, fiam, azok még negvesek? Ne törd el a csipeszemet! Mit csinálsz, Geri? Hol volt, hol nem volt, volt egyszer a mara, eladta az ágyát, kiment Hollandiába, a fiát meg itt hagyta a picsába. Tehát múlt az idő, hazajött tehetősen, kértek tőle kölcsön. Jó szívű Marika adott buta tanulatlan családoknak kamatra. Csak annyi volt a haszna, hogy megsokszorozta a pénzét. Csóró családok meg még jobban elszegényedtek, mert a pénzük sosem fedezte a tartozást. De mivel az adósság egyre csak halmozódott, belecsapott a dohányuzsorába, a kimért húsba, a kekszbe, a fába, faszom tudja még mi. Ingyen nem szabad adni senkinek semmit, mert ami ingyen van, az annyit is ér. És egyébként, ha már itt tartunk, drága kicsi fiam, meg tudnád mondani, hogy hányféle Adidas cipőt hordasz? Segítsek! A kollégium talán ingyen van, a külföldi utazások, a nyelvtanfolyam. Szerinted ezek miből vannak? Mit emberkedsz itt nekem? Szerinted mi lenne velünk, hogyha én ezt abba hagynám? De nem hagyod abba sose! Mert 28 000 forintból nem lehet megélni! Inkább kamatozáson nyúzzuk le róluk a bőrt is, igaz, édesanyám? Ki fogok szállni, Geri? Dehogy fogsz. Majd ha a beszélőre megyek hozzád a börtönbe. Mindegy, beszéltem a koliban, hogy hétvégén is maradhatok. Te meg ne keressél. Ne írjál, ne hívjál. Hány ingerem van tőled? Ha nem a saját anyám lenni, feljelentenélek.